Ady Endre, a 20. század egyik legjelentősebb magyar költője, a magyar politikai újságírás egyik legnagyobb alakja. Korán a költészetét a Haldokló Népi Nemzeti Iskola határozta meg, azonban ő szakított a hagyománnyal, utat tört egy új, modern stílusnak. Szívesen tetszelgett a magányos, meg nem értett forradalmár szerepében. Verséből árad a harc, a lázadás a kor helyzete ellen. Költészetét a forradalom, a küzdésvágy és a reménytelenség érzése jellemzi. Tematikája az arszpoetikák, a szerelem, a látomásos tájköltészet, az istenes versek, a magyarság, a pénzmotívum, a halál, a forradalmi versek és a világháború témaköreit öleli át. Megosztó személyiség volt már életében is. Lehet őt szeretni vagy nem szeretni, de hogy az egyik legnagyobb magyar költőnk, ez tagadhatatlan. Hallgassunk meg a verseiből egy különleges válogatást. Egy félig csókolt csóknak a tüze lángol elébünk. Hideg az este. Néha szaladunk, sírva szaladunk, és oda nem érünk. Hányszor megállunk, összeborulunk. Égünk és fázunk. Ellöksz magadtól. Ajkam csupa vér, ajkad csupa vér. Ma sem lesz nászunk. Bevégzett csókkal lennénk szívesen megbékült holtak. De kell az a csók, de hí az a tűz. És mondjuk szomorún, holnap. Majd holnap. Párizsba tegnap beszökött az ősz. Szent Mihály útján suhant nesztelen, kánikulában, halklombok alatt, s találkozott velem. Ballaktam éppen a Szajna felé, és égtek lelkemben kis rőzsedalok, füstösek, furcsák, búsak, bíborak, arról, hogy meghalok. Elért az ősz, és súgott valamit. Szent Mihály útja beleremegett, zümzüm. Röpködtek végig az úton tréfás falevelek. Egy perc. A nyár meg sem hőkölt belé. S Párizsból az ősz kacagva szaladt. Itt járt, s hogy itt járt, én tudom csupán. Nyögő lombok alatt. Kis világ, egy bús kis világ széthull, fehér sistergő lángban elég. Áldott szent asszony, csodálatos asszony, e láng nem sérti, bántja szemét, mert akkor csöndes elmúlás lesz sötét órában. Nem lesz fény, zsivaj. Meg ne rebbenjen két könyvben úszó szem. Nincs semmi baj. Add a kezed. Most induljunk csöndben. Nem. Rohanjunk, míg vágyunk nem lohad. Kocsinkon függöny, a szívünk könyvben, míg emberek közt száguld a vonat. És kiszállunk majd egy csodálatos tájon, hol semmi sincs, csak illat és meleg. Felszikkasztjuk a könnyeinket, és megengeded, hogy szeresselek.
Ervin ülő kezemmel fogom meg a kezedet. Már vénülő szememmel őrizem a szemedet. Világok pusztulásán ősivat, kit rettenet űz, érkeztem meg hozzád, s várok riadtam veled. Már vénülő kezemmel fogom meg a kezedet. Már vénülő szememmel őrizem a szemedet. Nem tudom meddig, miért maradok meg még neked. De a kezedet fogom, és őrizem a szemedet. Sem utódja, sem boldog őse, sem rokona, sem ismerőse, nem vagyok senkinek. Nem vagyok senkinek. Vagyok, mint minden ember, fenség, északfok, titok, idegenség, lidérces messze fény, lidérces messze fény. De jaj, nem tudok így maradni. Szeretném magam megmutatni, hogy látva lássanak, hogy látva lássanak. Ezért minden önkínzás, ének. Szeretném, hogyha szeretnének, s lennék valakié. Lennék valakié. Sikolt a zene, tornyosul, omlik. Parfümös, boldog, forró, ifjú pára. S a rózsakoszorús ifjak, leányok rettenve néznek egy fekete párra. Kik ezek? S mi búzcsöndben belépünk, halálarcunk sötét fátyollal óvjuk, s hervat régi rózsakoszorúinkat a végteremben némán szerte szórjuk. Elhal a zene, s a végteremben téli szél zúg, s elalusznak a lángok. Mi táncba kezdünk, és sírva, dideregve rebbennek szét a boldog mátkapárok. Elnézem a korzó szépségeit sorba, mint a tavasz volna. Ibolyát árulnak apró csitri lányok, nyílnak a virágok. Világos felöltő uralja a teret, pedig nincs nagy meleg. Világos felöltő a dalban nem fals hang. Ja, drága a fals hang. Áldj meg, ha itt hadsz. Áldj akkor is, ha rossz voltam. Nem nézhetünk egymás szemébe majd egykor holtan. Fölpattant nagy halott szemeink, kérdve világítják az éjünk.
Miért nem voltunk jók egymáshoz, amikor éltünk? Gog és Magog fia vagyok én. Hiába döngetek kaput, falat. S mégis megkértem tőletek. Szabad-e sírni a Kárpátok alatt? Verecke híres útján jöttem én. Fülembe még ős magyar dal rival. Szabad-e dévénynél betörnöm új időknek új dalaival? Fülembe forró olmot öntsetek. Legyek az új, az énekes vazul. Ne halljam az élet új dalait, tiporjatok rám durván, gazul. De addig, sírva, kínba, mit se várva, mégiscsak száll új szárnyakon a dal. S ha elátkozza százszor puszta szer, mégis győztes, mégis új, és magyar. Duhajkedvek Eldorádója, száz tivornyás hely, ne bomolj, csitt! Most valahol, tán Újpesten, 20 esztendős legénynek vackán álmodik a nyomor. Gyármarta, szép, sovány, búsalvó, melle horpadt, válla kiáll, arcán zúzós jeges nedvesség mosolyog. Szent nehéz álmában, urabb, mint egy király. Tiszta ágyat és tiszta asszonyt álmodik, s vígan fölkacag, kicsit többért, egy jó tál ételt, foltatlan ruhát, tisztességet, s emberibb szavakat. Kevesebb vért a köhögésnél, és a munkánál több erőt. És hogy ne kellessen megjelenni legalább 10-20 esztendeig az úr színe előtt. Te nagy város! Csupán 5 percig álljon ürítetlen a bor dús asztalán dúsnábubidnak, mert valahol talán utolsót álmodik a nyomor. Elvadult tájon gázolok. Ős bujaföldön dudva, muhar. Ezt a vadmezőt ismerem. Ez a magyar ugar. Lehajlok a szent humuszig, e szűzi földön valami rák. Hely, égig nyúló gizgazok! Hát nincsen itt virág! Vad indák gyűrűznek körül, míg a föld alvó lelkét lesem. Rég múlt virágok illata bódi, szerelmesen. Csönd van. A dudva, a muhar, a gaz lehúz, altat, befed. Egy kacagó szél suhan el a nagy ugar felett. Gyermek vagyok. Temetőben tarkaszárnyú pillangókat kergetek. Átrohanok könnyű szívvel, sok besüppet, elfelejtett sír felett. Gyermek vagyok. Megfröztöm a ragyogó napsugárban lelkemet. Nem látom a hervasztó üszt, csak a fényes, napsugáros életet. Gyermek vagyok, kinek lelkén minden napfény, minden sugár átragyog. Eltemetek,
elfelejtek minden sebet, minden régi bánatot. Gyermekszívvel elfelejtem, hogy csalóka, ámító az őszi fény, és hogy engem megcsalt eddig minden álom, minden tündöklő remény. Gyermek vagyok, temetőben tarkaszárnyú pillangókat kergetek, és álmaimnak temetőjén csalogató álmok után sietek. Pocsolyás értől elszakadt legény. Sorvadva várva itt tovább ne ülj. Nem kellenek itt úri álmodók. Menekülj! Menekülj! Rossz a világ itt. Dacos Hunnia álmodva vívja a régi csatát. Veri a jövőt. Balladát akar. Balladát. Homlokod sárgult. Lázas a szemed. Sejtő, beteg és finom a dalod. És akarod még mindig a babért. Akarod. Akarod. Dalait könyvén dobd a tűzbe be. Sorvadva várva itt tovább ne ülj. Pocsolyás értől elszakadt legény. Menekülj. Menekülj. Bolond hangszer, sír, nyerít és búg, fusson, akinek nincs bora, ez a fekete zongora. Vakmestere tépi cibája, ez az élet melódiája, ez a fekete zongora. Fejem zúgása, szemem könnye, tornázó vágyaim tora, ez mind-mind ez a zongora. Boros, bolond szívemnek vére, kiömlik az ő ütemére. Ez a fekete zongora. Őrzők, vigyázzatok a strázsán! Csillagszórók az éjszakák. Szent János bogarak a kertben, emlékek elmúlt nyarakon, Florenc nyarán is összekevertent búcsúztató őszi lídónak emlékei a hajnali párás díszkócos táncitermen. Történt szépek, éltek és voltak, kik meg nem hallhatnak soha. Őrzött elevenek és holtak, szívek távoli mosolya reátok néz, aggódva, árván. Őrzők, vigyázzatok a strázsán! Őrzők, vigyázzatok a strázsán! Az élet él, és élni akar. Nem azért adott annyi szépet, hogy átvádoljanak most rajta véres s ostoba feneségek. Oly szomorú embernek lenni, s szörnyűek az állathős igék, s a csillagszóró éjszakák ma sem engedik felettetni az ember szép besződt hitét. S akik még vagytok őrzőn, árván, őrzők,
Vigyázzatok a strázsán! Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak vének, az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn a nagyisten szent kegyelme súgna, szállna. Az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja. De jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy mint régen, fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota, nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádni az Isten, és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra.